Az Úr legyen veletek. És a lelkeddel. Evangélium Szent Lukács könyvéből. Abban az időben Jézus a következő hasonlatot mondta tanítványainak. Nézzétek a fügefát és a többi fákat. Amikor látjátok, hogy már hajtanak, tudjátok, hogy közel van a nyár. Ugyanígy ti is. Amikor látjátok, hogy mindez bekövetkezik, tudjátok meg, hogy közel van az Isten országa. Bizony mondom nektek, nem múlik el ez a nemzedék, amíg mindez meg nem történik. Ég és föld elmúlnak, de az én igéim el nem múlnak. Ezek az evangélium igéi. Isten országa elérkezett, Isten országa köztünk van, Isten országa bennünk van, Isten országa közel van. Olvassuk az evangéliumokban. Ez a történelmi állandó Jézus Krisztus óta vele elindult az Isten országának a kibontakozása, és mindenki, aki hisz benne, aki szereti őt, annak az életében Isten uralma, Isten szeretet uralma valósággá válik. Isten országának a jelenlétét, a bennünk való létét Isten igéje erősíti. Sem Isten országa, sem Isten igéje nem múlik el soha. Két olyan biztos pont az életünkben, amire fontos hittel támaszkodnunk, amikor úgy érezzük, hogy az életünkben krízisek, katasztrófák, nehézségek vannak, amikor a betegség által a halál küldi az üzeneteit, hogy vége lesz, hogy be fogod fejezni. Ilyenkor mindig szükségünk van, ilyenkor is szükségünk van biztos pontokra, amikre támaszkodhatunk, amikben megállhatunk. Isten országának a kibontakozását, Isten szeretet uralmának a beteljesedését, kibontakozását az életünkben Isten igéje segíti. Isten szava örök, Isten igéje állandó. Ahhoz, hogy a szeretet uralma Istennek beteljesedjen az életünkben, ahhoz ismernünk kell Isten szavát, Isten igéjét. És nem elég ismerni ezt a szót, ezt az igét, legyen az egy vagy két mondat, legyen az egy egész szentírási rész, vagy egy könyv, vagy az egész Biblia. Hinni kell ebben a szóban, hogy ez valóban igaz. És az Isten szavát, Isten igéjét, a kinyilatkoztatást fölébe kell tudni emelni a tapasztalatunknak, mindannak, amit tudunk, látunk, tapasztalunk, átélünk. Mert mindaz, amit látunk, tapasztalunk, átélünk, az el fog múlni. Egyedül Isten igéje nem múlik el. Isten szavát, Isten igéjét fölébe helyezni a tapasztalatunknak, tudásunknak a hit megerősödését eredményező. És hogyha még szeretjük is ezt a szót, ezt az igét, és szeretetből megtesszük Isten szavát, akkor lesz miről tanúságot tennünk. Nem csak mi erősödünk meg, hanem másokat is meg tudunk erősíteni Isten szava, Isten igéje által. És akkor biztosak lehetünk abban, hogy szentté tesz minket a szó, Isten szava, Isten igéje. Ezzel a bizalommal folytassuk utunkat Isten országának a beteljesedéséig, Krisztus második eljöveteléig, a mennyországig. Az Atya, a Fiú és a Szent Lélek nevében.